Volt egy ilyen különlegesen kedves pillanata a mai tanácsülésnek, amikor a német és az osztrák külügyminiszter kollégák együtt estek nekem, és az egyikük, akit ugye most küldtek el a választók Németországban, és a másik, aki meg most vesz részt az első tanácsülésén, mert arról oktatott ki engem, aki 11 éve ül itt lassan, hogy egyébként a magyarok jogait Ukrajna tiszteletben tartja, és hogy mi ne akarjuk megmondani, hogy hogyan is néznek ki a kisebbségi jogok, és hogy Ukrajna milyen remekül teljesített az elmúlt időszakban is a magyar nemzeti közösség jogainak tekintetében. Holott ezzel szemben az igazság és a valóság az, hogy Ukrajnában 10 éve zajlik a kárpátaljai magyar közösség jogainak szisztematikus megsértése. Amíg Magyarországon nemzeti kormány van, természetesen addig kiállunk a lehető leghatározottabban a kárpátaljai magyarok jogainak visszaadása mellett, az pedig, hogy Ukrajna tagja lehet-e majd az Európai Uniónak, azt majd a magyar emberek eldöntik azon a véleménynyilvánító szavazáson, amelyre hamarosan sor kerül a Magyarországon. És csak a hangnem miatt mondom végezetül, hogy az Európai Unióban és persze a NATO-ban is a tagok egyhangú döntése szükséges ahhoz, hogy valakit felvegyenek. És az jó lenne, világosan érte mindenki, hogy nem Magyarország akar csatlakozni olyan integrációkhoz, amelynek Ukrajna már tagja, hanem ez fordítva. És ez jó lenne, hogyha mindenki megértené, az eszébe vésné, és ennek megfelelő magatartást tanúsítana.